Másfél óra. Ennyi hazafelé. Pontosan ismerem, ahogy a vonat kattog, tadam, tadam, tadam. Volt ez a fiú, szép volt, jó volt. Nem is igaz. Szép volt, rossz voltam, megöltem, örökre vége van. Ha tudnátok, másfél óra alatt mennyire halálra tudom önsajnálni magam. Másfél óra, még hazaérsz, hogy kiosz, édes kisöcsém, a nőkkel, bárkivel így nem lehet bánni. Másfél óra. Ennyi idő alatt nem lehet összeszedni magad. Pedig csak egy lány volt, szerettem, szeretett, nem is igaz, nem szerettem, magam azt szerettem. Baszki, szedd már össze magad. Csak amíg az állomáson hazáig. Csak amíg a Hello Seattle, a megint mitől van szarkedved itt? Egyébként is hogy néz? Hogy nézel ki? Néztél a tükörbe? Megint milyen a hajad? Miért osztasz meg szakító számokat a fészen, ha más már nem is tud sajnálni, csak magad? Végül fél órát késtél, lerogtál az ágyra, mindig kimerített az utazás meg az emberek. Valami furcsa ferdepúzban pillantottam rád, ahogy feküdtél a szobádban, öreg vagy. Nagyon, iszonyú öreg, de nem egyidősek vagyunk. Anna, nézd már tükörbe, enyém a szemed, nézd, a saját hibáid vagyok, ahogy végigjárom őket újra. Bemegyek, lerogyék, ott fekszik az ágyon. Hányszor mondjam neked, hülye gyerek, hogy szedd össze a használt zsebiket, mire hazamegyek, undorító hánynom fel. Fekszem fejjel lefelé, neked háttal, lábaim a falon, hallom, hogy ki vagy, és amúgy pontosan tudom, hogy megint én vagyok a seggfej. Amúgy neked is, szia, én is szeretlek. Jó lenne, ha magadon kívül létezne más is, egyszer el kéne kezdened felnőni, bazd meg. Nem találsz bele az egyszer bűvölt fiúkba, max ők, miután már azt sem tudod, hogy néztek ki, meg hogy hívják őket. Hagyd abba a nyígást, gyere velem inni. Ja, Csani, nem vagyok hülye, sejtem, hogy van egy csaj vagy több, akinek le kell szerelni a pasiát, vagy a bátyját, bátyjait, vagy csak tenni kell a szány segédet, kedves nővért, vagy csak nincs pénzed és le kell itatni, vagy fizetni a taxit, vagy mindezt együtt, nem feltétlen ebben a sorrendben. De amúgy megyek, mert minden jobban nem, mint fejjel lefelé az ágyon a semmiért sírni. Oda jön egy lány, nem az, akire vártam. Oda jön hozzám is. Nem rossz. Legalább olyan szép, mint amilyen buta, és a szerencsétlen pluszba igazán aranyos. Hosszan beszél valamiről, reménykedve bámul, én meg sóhajtva elmondom, hogy amúgy Csani a szívem, én igazán kedves fiú. Most nem azt mondom, hogy aki ostoba, halljon meg, de aki a fedomát beveszi, azt nem feltétlen az ment meg, ugye, amit én fogok róla mondani. Olyan lelkes a mostói követ. Nem is rossz, legalább olyan szép, mint amilyen buta, és akkor ránézek, baszki, ez a lány tényleg tök aranyos. Ez így nekem nem fog menni, bocsáss meg. Egyébként megvágod, az ő csapatában kéne lennem. Mert mi marad utánatok, srácok? Csak az őszinte fájdalom. Lábremegés, fejfájás, különböző kényszercselekvések, hetekig tartó ideges gyomorbántalom, meg ezek az egyre mélyülő mimikai ráncok a szív felőli oldalon. Igazából mindegy, hogy elküldtem, mert két hét múlva már úgysem maradna más belőlünk, mint furcsán elcserélődött kifejezések. A szeretnélek helyett kurva anyád, a te megérted a lelkem helyett, legszívesebben kiherélnélek, te pöcs, a maradj még helyett az elmennék, a most mentem el bébi helyett, a reggel letagadott részeg üzenet, ha más nem, csak leszeretnélek szopni. Kijön a mosdóból, a vállamon sír, hogy milyen köcsög. Veszek neki egy sört, lenyúl cigivel, cserébe hülye szóvicceket mesél, amiket szinte elcsuklik, a hangja úgy röhög. Hazafelé megállítja a taxit és illedelmesen kifelé hány. Ilyen kedves fiú az én öcsém. Ő kapja a tanácsokat, amiket én sem feltétlen tartanék be. Ne igyál. Ne igyál sokat. Ne gondold, hogy a vicces fogyó vicces, nem az. Főleg, ha utána rászívsz, és mondjuk be is morfiumozol, és aztán megint rászívsz. Ne próbáld ki, milyen az érzelmek nélkül dugunk kapcsolat, előbb vagy utóbb mindegyik azzá válik. Sőt, kérlek, ne is dugd meg, mert elmebeteg borderline picsa, és őrült emberét fog szeretni. És kérlek, ne hagyd, hogy megdugjon, mert elmebeteg borderline picsa vagy, és őrült emberét fog szeretni. Eleve ne szeress bele soha senkibe, mert nagy az esélye, hogy bántani fog. Még nagyobb, hogy bántani fog, és bántani fogod. Hogy bántani fog, és bántani fogod, és bántani fogod magad. Ne bántsd magad. Ne bántsd magad, minek? Ja, hát végül is, hogy legközelebb ne bántsam magam. Kérlek, szeress már meg magad. Kérlek, szeressen már magam. Kérlek, szedd össze, hogy mi az, ami ebből az egészből, már mint belőled, belőlünk maradt. Ami több, mint egy fejjel lefelé járt, az egymásra hajló falak, meg a túl jól ismert vonat. Amitől nem kell hányni, amitől már nem sírok, és nem is unom halálra magam.
Tadam, tadam, tadam.